De nem lehet galambot etetni, nem lehet más wifi-ét használni, nem lehet énekelni, nem lehet rágózni, alkoholt fogyasztani nyilvánosan, a drogról ne is beszéljünk, már azért meg akár halálbüntetés is jár. Íme a világ egyik legmagasabb beltéri vízesése. Szingapúr legrégebbi hindu templomát nézzük meg, ami 1827-ben épült. Ez a gyönyörűséges bejárata a Sri Mariamman templomnak, és délben be is zárt, így pont időben érkeztünk. Azt látom, hogy húzza a fülét, miközben Google a bácsi. Itt van egy kis baba is, amint látom. Itt valamilyen ünnepség van éppen. Feltételezem, hogy itt valamilyen névadás történik. Kaptam én is. És most kívánnak boldog születésnapot, azaz gondolom a kisbabának a születésnapja. Csodálatos. És megtörtént a névadás. Tehát a névadást tekintik a hivatalos születésnapnak, vagyis akkor kívánnak egymásnak boldog születésnapot. A namkaran, azaz a névadás, a hagyomány szerint azt jelenti, azért nevezik születésnapnak, mert a gyerek akkor lép be hivatalosan a társadalomba, és lesz a tagja. Máshol hallhatod azt is, hogy nem happy birthday-t, hanem happy naming day-t mondanak. De a diaszpórában általában happy birthday. A híres fogtemplomba érkeztünk, ahol Buddha egyik fog ereklyéjét őrzik. Épp pakolják ki a mécseseket. És itt pedig a felajánlás. Millió kis Buddha szobor mellett megyünk el. Megnézzük a talált fogat, melyet a Buddha hamvasztásakor találtak, és egy arany erekét építettek neki, de sajnos bent nem lehet se fotót és se videót készíteni. Így most ezt nem fogom tudni megmutatni, el kell jönni, megnézni Szingapúrba. Annál is inkább érdekes nekem ez a fogrész, mivel a fogam épp készítés alatt van, vagy hogy is mondjam. És az ideiglenes pedig kiesett, így hogyha a videóban látjátok a hiányosságot, akkor
Az azért van, mert épp várok arra, hogy véglegesen meg legyen csinálva. Lehet venni felajánlásokat. Ebben minden csomag van. Rizs, gomba, amit értek is, viszont az olajat, azt nem értem. Füstölő, tészta, de az olajat, azt tényleg nem értem. És itt kell fizetni. Érdekes, hogy itt viszont a vízakártya is tökéletesen működik. Ellentétben ugye a kis boltocskákkal, ami... és a tetőkert pedig zárva van. Márciusig. Szép színes Starbucks, valamint a Chinatown. Most megyünk, keressük a metrót, és megnézzük az indiait, de közben bácsikát is megnézzük. Gyönyörű! A Little Indiába jöttünk, ahol az egyik must see látnivaló, a Teppa centrum, ami a helyieknek a piaca, és ilyen étkezési helyek vannak. Egyfajta központ, 2 ilyen nagy van ebben a városrészben. Ez az egyik. Az volt látható a képen, hogy ha valakit véletlenül megütsz, akkor 2 évre börtönbe csuknak. Mindenhol ki van téve. Megtaláltam a húsos, de közben mutatom az indiai étkezdét, és itt a húsos is. Nem kell ide kesztyű. Fekete csirke is. Ó, itt a halas. Ó, a kis cápák. Kosarakba kell kiszedni, amit szeretnél, és akkor... Ó, kis hegyes orrú. Hello! Ez szerintem az a kaszava lehet. Ez a gyömbér. Mekkora gyömbér. Ez a kaszava. Igen. Meg amit Tanzániában ettünk. Ez is gyömbér. Ez is gyömbér. Emberek itt ülnek kint, és esznek, isznak, és vagy csak épp pihennek. Most a híres Sarangban utcán átmegyünk a templomhoz, ami a többivel ellentétben 4-kor nyit, de majd meglátjuk, hogy hát ha be tudunk menni. Még egy indiai bácsika a tehénnel, ami ugye szent állat Indiában. Megvan a templom. Nagyon remélem, hogy be tudunk menni, mert nem szeretnék visszajönni még egyszer. Hatalmas sor van. Gondolom, hogy imaidő van, és ez talán nem is a fő templomba visz, ahogy benéztem. Itt van egy keresztény templom, amiből láttunk többet. Nagyjából 15%-a keresztény az országnak, azaz a városországnak. A metodista templomba keressük a bejáratot.
Meghívtak minket fagyira. Mert a templomnak a 132 éves fennállását ünneplik, és ezért ilyen buli van. Étel, ital, fagyi. Nagyon aranyosak. Ez egy metodista templom, ami Angliából indult, és a lényege, hogy tudatosan neveli keresztény hitre az embereket. Röviden. Ekkora nagy buli van. Szingapúr egyik legrégebbi metodista temploma ez. Kampong metodista templom a neve. És milyen szerencsénk van, hogy buliba volt. Kávét is kapunk. Thank you. This is No sugar. no sugar. Thank you. Wow. Ez nagyon forró. És ott pedig a Tibornak az egy cukros. Thank you. Itt lehet enni is, már nyilván egy picit későn jöttünk, úgyhogy ennyi van még, de több helyen ki van rakva az étel. És a bulinak a része, hogy mindenki szabadon ehet és ihat. A nénik pedig itt zacskóba szedik lehet elvinni is. Itt van a kis zacskó, és lehet benne elvinni. Épülnek a házak, amit már érkezéskor mondtam, és tehát a lényege, amit azóta megtudtam, hogy 99 éves szerződést írnak alá, melyre be kell fizetni valamennyi összeget, de azt az állam, azt kamatmentes részletre, rendelkezésre bocsátja. Így viszonylag egyszerű így lakáshoz jutni. Ami esetleg nehéz lehet, hogy 3-5 éves várakozási idő van, és nagyon-nagyon jól kell viselkedni, szóval, hogy nem lehet dorbézolni, hangoskodni, vagy semmilyen módon kilógni a sorból, mert akkor kiraknak. Itt láthatóak a híres szingapúri lakások, melyek az állam tulajdonát képezik többnyire, és csak addig kaphatod meg, amíg semmiképp nem lógsz ki a sorból, szóval itt semmilyen hangoskodás vagy hasonló nem történhet, ma azonnal kivágnak. Megérkeztünk az Arab utcába, és most a leghíresebb mecsetet fogjuk megnézni. Szultán mecset 202 éve épült, és Szingapúr legnagyobb és legszebb mecsete. A lakosság vallási összetétele szerint 15%-a a városnak vagy országnak muszlim. A jelenlegi épület 1932-ben épült, és az aranykupolákról már messziről lehet látni, és az aranykupolák aljában ott látható az a fekete sáv, ahol üvegek vannak. A szegény adakozók nem tudtak pénzadománnyal hozzájárulni az építéshez, ezért üvegeket gyűjtöttek, és azoknak az alját használták fel díszítésre, és abból rakták ki a kupola alját. Próbálom közelebbről mutatni. Az a fekete sáv körben a kupola alatt.
Szingapúr legjelentősebb épülete, ami megmutatja a vallási sokszínűségét és történelmét. A gyönyörű mecset bent, ahol épp imádkoznak is. Ahova csak maga belőle csak muszlimok mehetnek. Furcsaság van, amit majd folyamatosan elmondok. Itt például ki van ugye írva, hogy maga az állomáson sem lehet enni vagy inni, de nem lehet galambot etetni, nem lehet más wifi-ét használni, nem lehet énekelni, nem lehet rágózni, alkoholt fogyasztani nyilvánosan, a drogról ne is beszéljünk, mert azért meg akár halálbüntetés is jár. És szigorúan bal oldalon kell állni a mozgó lépcsőnél. És most egyelőre befejeztük a hagyományos városrészek bejárását, a kínait, a muszlimot és az indiait kivégeztük. Jöhet a modern városrész. Vagy a híres Art Science Múzeumot látjuk, amit Moshe Safdie tervezett. Ugyanazt tervezte, aki a hotelt, és Haifán született 1938-ban. A múzeum lótuszvirágot ábrázol, és minden egyes szirmában más-más kiállítás tekinthető meg. Erről a hídról lehet jó videót készíteni, ami a Szingapúr folyón át ível, és itt gyönyörűen látjuk a lótuszvirágot, de egyesek szerint kinyitott kéz inkább arra hasonlít. Érdekesség, hogy összegyűjti az esővizet, amit Szingapúrban most a jó idő ellenére sem ritka, bár lehet látni a felhőket, és a hirtelen lezúduló nagy zápor az hatalmas vízmennyiséget tud képezni, és az ujjak összegyűjtik, és bent a térben pedig lehet látni egy gyönyörű szép vízesést. Csak egy sima bevásárlóközpont, ahol a rajzodat ki tudják vetíteni. Ott megrajzolod, itt pedig kivetítik. Ezt mi most kihagyjuk, de azért érdekes. Cloud Forestba érkeztünk, ami a központi részén egy hatalmas hegy van, ami körbe van ültetve virágokkal, és egy vízesés zúdul le róla. Íme a világ egyik legmagasabb beltéri vízesése. Ez a vízesés csupán 5 méterrel alacsonyabb, mint a reptéren lévő. Ez 35 méter, a reptéren pedig 40, és attól nem találni magasabb beltéri vízesést a világon. Rögtön kezdem a világ legmagasabb beltéri vízesésével. És itt már ködbe van burkolózva. Fölmenni, körbesétálni a városi üvegdzsungelt. Innen a legjobb a kilátás, és ott van lent a dinoszaurusz bácsi.
a vízesés föntről, amiről azt kell tudni, hogy az esővíz van összegyűjtve, és azt használják fel ehhez. Ott sétáltunk fönt az előbb. Sárkányok picit zavaróak, de lehet, hogy valaki szereti, annak nem. Még a kijáratnál egy ilyen titkos kert is van. A Flower Dome-ba érkeztünk, ami a világ legnagyobb üvegháza, ahol nagyjából 40 perc alatt be lehet járni az egész világot, mediterrán világot, Kaliforniától Dél-Ázsiáig. Csak kíváncsi vagyok, hogy itt mi történik. Nagyon-nagyon öreg olajfák is láthatóak itt. Elvileg van itt egy 1000 éves is. Ilyen virág, ez nálunk is van. A leghíresebb lakója egy 1000 éves spanyol olajfa a kertnek. Őszintén szólva, eddig nem vagyok elvarázsolva. Vannak fent a kaktuszok, ez már jobban érdekel. Egész életemben imádtam a kaktuszokat. A kert legmagasabb fái ezek a baobab fák. Sziklakert. Az előbbi fiút elmulasztottuk, mert nem bírtuk kivárni, hogy felöltözzön. Most van itt egy másik érdekes. Szerintem őt sem fogom bírni kivárni. Nagyon kombinált jegyet vettem, kombinált belépőt, ami a shuttle service-t is tartalmazta. Így kis golfkocsin fognak vinni minket. 120만 원. 아, 120은 싼 거. 비싼 거. 그냥 120만 그냥 현실이 좋죠. 그거 근데 요즘에 이게 뭐가 좋아? 유튜브 그냥 영상 찍는 거. Royal Fantasy-ba jöttünk, ahogy a neve is mutatja, hogy ez nem egy kert, hanem egy virágkölteményekből álló. Hát mondanám, hogy kert, de inkább költemény. A muskátli. Én gondolom, hogy itt ez nagyon érdekes és különleges. A muskátli, meg ezek a petúniák, ezek a lógók. Itt ezek nagyon különlegesek lehetnek. Tibornak majdnem lett egy kis lánya is itt. Gyönyörű ez az orchidea. Ha még nem mondtam, akkor az orchidea Szingapúr nemzeti virága. Ha tetszett a videóm, akkor lájkold, hype-old és iratkozz fel. Ez ad egy kis löketet a csatornámnak, amire egy új csatornának szüksége van. Nagyon köszönöm.